Készült Szarvasváros önkormányzata és a Magyarországi Evangélikus Egyház konzorciuma megbízásából a Széchenyi 2020 támogatásával. Köszönöm. Kémcsőben három szintenen folyadékot látunk. Az egyikről tudjuk, hogy ezüstnitrát, a másikról nátriumkarbonát, a harmadik nátriumnitrát. Már csak az a kérdés, hogy melyikben melyik van. Ehhez választhatunk egy reagens, és ebben az esetben a sósavat választjuk reagensként. Minden kémcsőbe csepegtetünk sósavat, és megfigyeljük a változásokat. Első esetben nem nagyon látunk változást. Második esetben, második esetben csapadék képződött, vízben oldhatatlan, fehér anya. Harmadik esetben pedig gázfejlődés következett be, és hogyha a kémső alján lévő szilárd anyagot még egy kicsit megmozgatjuk, ami fel nem oldódott, akkor ez a gázfejlődés, ez még tovább tapasztalható. Ennek a magyarázata, hogy abban a kémcsőben, amelyikben gáz fejlődött, abban egy olyan anyag volt, amelynek sója, egy gyenge savnak a sója. A három anyag közül ugye volt nitrátunk és karbonátunk. A karbonát, ez a szénsavnak a sója, ő a gyenge sav, felszabadítja a sósav a sójából, a szénsav vízre és széndioxidra bomlik, a széndioxid kibuborékol a folyadékból. Ebben az esetben pedig fehér csapadék keletkezett, az ezüstionok a sósav kloridionjaival egy vízben oldhatatlan fehér csapadékot alkotnak. Ebben az esetben pedig változást nem tapasztaltunk, hiszen nátrium-nitrátról van szó, és a nátrium-nitrát és a sósav ionjai, a hidrogén, bocsánat, az ionjai, ugye a sósavban, a vízben ezek a nitratált ionok már nem képeznek oldhatatlan csapadékot. Készült Szarvasváros önkormányzata és a Magyarországi Evangélikus Egyház konzorciuma megbízásából a Széchenyi 2020 támogatásával. Köszönjük a Magyar Állam és az Európai Unió támogatását!